Sziasztok, én vagyok Exaban, és akkor minden játék. Szóval, legyőztük ezt a hajót. Peace fan. Nem izén, se semmi sajnos. Bölcsi előtt mindenki. Szóval, nem. Első részen jó sokat szereztünk. Most. Ez mire jó volt egyáltalán? Nem is jó volt semmire. De jó van, hogy még egy ilyen gond, hogy a lenne felverem egyáltalán. Várj, inkább legyőzök egy csirkét. Nem az be. De hol van a paka? Nem tudom melyik volt, ami volt. Pedig az elég hosszú volt. És holnap csak ilyen hosszú videókat. Ó, szia. Oké, nem ilyeneket kell. Hanem csirkét. Paka? Nincs, oké. Inkább beadásunk később. Ebbe a epizódban. Nézzük, mi van inkább. Mit is akartam? Ja. Lemegyünk. Szépen. Jó sok cuccokat szereztünk már. Hogy... tegnap. Nem. Abba az epizódban. Sok minden lássátok. Inkább leteszem arra. Minden. Ezt is erre. És nem ebből, inkább gyémátból. Bótok itt van. Hogy... Óriási kard. Oké, várjál csak, nézzük. Mindegyik mindjárt ide. Oké. Ilyent. Egy ilyent. Egy ilyent. Egy ilyent. Egy ilyent. Egy ilyent. Egy ilyet. Elég lesz szerintem. Jó. Ó, még így kell, az a... Jaj, itt van. Hálásnak akkor. Mire jó ez? Biztos, hogy kérdezzétek. Mindjárt meglássátok. Magic Essence. Electric Staff. Ez nagyon jó. Végül is. Ó, de hát ők chesteket kell csinálni majd. Oké. Kiteszünk minden, ami van ebbe. Ide oké, ezt gyémánt, azt másikra beteszem. Oké, ezt a vasat sem. Gyémánt, az ott marad. Ezt is. Már kifolytunk is. Nézzük, hogy itt van még a pink falank. Ja. Kettő. 3, 4. Na, még így kell. Oké. Ennyi marad nálunk. Betiszik ebbe. A vas, gyémánt, még több gyémánt lesz ilyen. Oké. Ez is rátesszük. Hogyha kíváncsiak vagytok erre, akkor majd megmutatom. Köszönöm. Síp. Szavasz. Na gyere ide csak. Vagy. Mint a pokember.
Oké, érdekes. Minden. Most csak, hogy így kell föltenni mindet, amit akarok. Itt van, így, ezt. Oszt. Hoppá. Van maradt még? Nem. De ezt majd visszük mindig velünk. És mindent. Egy kicsit jobban fejlesztettünk. Kicsit. Szóval mi volt a megszűnő? Hát én szerintem ennyi is legyen. Mert nem tudom mit csináljuk most. De majd kitalálom egy szép, vagy nem lehetséges, hogy nem. Képen el fogom csinálni off. Én volt a megszállomások, minden játék. És sziasztok!